Hello, sziasztok! Én Valdix vagyok, és most beszeretném mutatni nektek a Farming Simulator pénzeket. Na szóval először ide kell bemenni a dokumentumokba. Itt van, hogy My Games. Erre rámegyünk, akkor ezt hozzuk be nekem. És bármelyikben bemehetünk, most én megyek ebbe, 13-ba. Na szóval, és akkor itt vannak ezek. Itt van, hogy bocsánat, nem mods. Salva Game. Itt az egyes. Rámegyünk. Itt van Career Salva Game. Akkor itt van a társítás. Erre kell rámenni. Jegyzett tömb. Na, akkor itt van a pénz. Ez jelen esetben 12 000 lenne. Na szóval ezt át tudjuk írni. Mondjuk 1 millióval. Mondjuk tök mindegy mennyit írunk be. Szóval akármennyit. Most nem akarom be. 8. Szóval, és akkor ezt bezárjuk. Mentés. És akkor ennyi lett volna. Na szóval köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!